megfogyva bár, de törve nem! Él nemzet, e hazám! S népek hazája, nagyvilág hozzád bátran kiállt. Egy 1000 évnyi szenvedés kér éltet vagy halált. Az nem lehet, hogy annyi szív hiába ont a vért. Az nem lehet, hogy Keservben annyi hűkebel szakadt meg a honért. Az nem lehet, hogy ész, erő és oly szent akarat hiába sorvadozzanak egy átoksúly alatt. Még jönni kell, még jönni fog egy jobb kor, mely után buzgó imádság epedez 100 000 ajakán. Vagy jönni fog, ha jönni kell, a nagyszerű halál, hol a temetkezés fölött egy ország vérben áll, s a sírt, hol nemzet süllyed el, népek veszik körül, s az ember milliók szemében gyászkönyv ül. Légy híve rendületlenül hazádnak, ó magyar! Ez éltetőd, s ha elbukál, hantyával ez takar. A nagyvilágon e kívül nincsen számodra hely. Áldjon vagy verjen sors keze, itt élned, s halnod kell. Köztársaságiak! Köszönöm, hogy eljöttek, és együtt adtunk hangot annak, hogy a Magyar Köztársaság polgárai vagyunk. Éljen a Magyar Köztársaság! A Magyar Televízió híradója az imént beszámolt, hogy hamarosan kezdődik az Operaházi ünnepség, és mellesleg némi tüntetés van az Andrássy úton, és megmutattak egy rendőrkordont. Hölgyeim és uraim! A demonstrálók szervezői nevében Székely Tamás, a VDS elnöke, és Kopiász Attila Steve szeretne önöktől elköszönni. Köszönöm a figyelmüket, viszontlátásra!
Magyarország, Magyar Köztársaság. A mai napon meg tudjuk mutatni azt, hogy lesz még Magyar Köztársaság. Ehhez az kell, hogy békésen és nyugalomban fejezzük be ezt a demonstrációt. Kérünk mindenkit arra, hogy a demonstráció területét az oktogon felé hagyja el. Kérünk mindenkit arra, hogy mutassuk meg mindannyiunk, hogy lesz még Magyar Köztársaság, és akik azt akarják, hogy legyen Magyar Köztársaság, békében, szeretetben tudnak egy demonstrációról elvonulni. Köszönjük! Ez egyben egy legális tájékoztató is, hogy a demonstráció ezzel véget ér. Úgyhogy mi, mint a két bejelentő, ezúton is köszönjük, hogy ennyien eljöttetek. Köszönjük, hogy legálisan és erőszakmentesen